Sziasztok! Akkor, ahogy a Finyíró traktor szabadítós videóban már mondtam, a kukkadétnak a kaszaházát fel kell újítani, mert nagyon búgnak a csapágyak, úgyhogy szerintem most azokat így a húsvéti hosszú hétvégén meg fogom csinálni. Rendeltem hozzá új késeket, mert a sajátjaim már papírvékonyságúra koptak, úgyhogy azok használhatatlanok. Meglátjuk, hogy ebből mi fog sikerülni, eléggé fúj a szél, meg szar az idő, de majd ahogyan kedvem lesz, meg hogyan haladunk, meglátjuk egyelőre. Ennyit tudok elárulni ezeket. Jó, szóval mondjuk. Wow! Doksa! Nem olyan bonyolult leszedni az asztalát, mert nem ilyen láncok tartják, mint a Husqvarnáit, hanem ez a tipikus MTD-s előbbákasztós, hátulra meg azokkal a kis faszom kampokkal kell felakasztani. Úgyhogy eddig azt csináltam, hogy mindig az asztalt ráncigáltam ki a gép alól, de aztán a múltkor észrevettem, hogy a gép az asztal nélkül körülbelül 3 kg, úgyhogy azt fogom csinálni, szépen a gépet megállom, elfordítom, és akkor nem kell az asztalt kihúzkolni alól, mert az kurva nehéz, úgyhogy majd most az fog következni. A garázsban szokás szerint olyan sok hely van, hogy sem ennyi, úgyhogy ezt itt kint kell megcsinálnom, és hogyha majd leszettem, akkor a csapátcseréhez, meg a rendberakáshoz már majd beviszem, de csak az asztal fér el, a gép nem, úgyhogy ezt szokás szerint megint a szabad ég alatt szerelünk, ez kurva jó egyébként, ajánlom mindenkinek. Okay. Itt kell szedni a szíjat hátul, mert az van a legközelebb a kipufogóhoz. Úgyhogy ez még egy jó tanács mindenkinek. Ki akarja érkezni. Na és most elvileg ezeket kivoldottam itt ezeket is. Hajtásokat. Ugye? Kioldjuk a hajtását. Beakasztom. Fogom. Ezt a kis izeket. Ennyi. Ja. Vissza is járok.
még. Jó. Itt fölül el kell jönni, mert itt a burkolat, meg a szítárcsa, itt fönt a burkolat meg a szítárcsa között nem volt annyi hely, hogy a szíj átférjen. Se olyankor, mikor ledobta, nem tudtam visszabújtatni, se leszedni nem tudtam. Úgyhogy egy kis pont nem látszik, de alátétekkel megmagasítottam, meg azt annyit megcsináltam, hogy legalább egy helyen vagy két helyen ilyen kis szárnyas anyákkal föl lehessen lazítani, hogy föl tudjam szedni, és akkor jobban ki is tudom izélni, takarítani, meg jobban hozzáférek kézzel, hogyha valamit szerelni kell. Nézem, hogy ez a szíj az még jó, nem kell helyette rendelnem, azért majd, hát ilyen én a nyarra veszek egyet pluszba. Vannak hát ilyen kis megszakadások, de ez semmi. Azt hiszem ez Mitsubishi márkájú szíj. Csornán az Y csapágyba szoktam ezeket venni. Azt nagyon eltaláltuk ezt a rendelést, mert szargagyi szíjaim voltak állandóan, aztán mondtam nekik, hogy tök mindegy mennyibe kerül, hozassanak valami normális minőséget, mert már nem tudom, hogy honnan vegyek. Aztán ezt találták, jó, nem olcsó, talán 20 000 forint. De 2 éve ezzel megy a gép. Hát egy évig a lefölszedegetés közben nézegettem, hogy még a Mitsubishi felirat se kopott le róla, pedig az csak egy sima ilyen nyomott minta, és nem mintha az sokat számít tenni, az csak nekem számít, de azért ez jó minőség. Erre merek adni, hát fog legközelebb is hozattatni velük. Úgyhogy, ja, ennyi. Azt hiszem ez a kasza, ez kurvára lóg, az úgy búg, mint az állat, el sem merem indítani. Na jó, úgyhogy az lesz, a többinek nincs baja. Vagy van. Szóval, ja. Meglátjuk, ez a legszarabb. Ez igen búg. Így nem, de menet közben nagyon hallani a hangját, úgyhogy ezt elrakom, mert elveszik. Ennyi. Szétszedem a burkolatokat, hozzáférjek majd ezekhez a házakhoz. Kés leveszem, aztán akkor errefelé, fölfelé ki lehet húzkodni őket. Ezek a kések már nem az igaziak, ezeket nem is tudom, mi a francnak raktam vissza. Lassan jobban visz a hátulja, mint az eleje, hát papírvékony. Az olyan éles, hogy elvágja az ujjamat. Egyébként jó minőségűek ezek a kések, úgyhogy most is ugyanilyeneket rendeltem, meg nem is veszélyesek, azt hiszem 13 000 forint darabja. Úgyhogy és ahhoz, hogy mennyit bír, én szerintem tökre megéri. Kikotrom, kifézem, aztán folytatjuk.
Egyelőre ott tartunk, hogy a késeket sikerült leszenvednem alulról a házból. Kicsit alá kellett gyújtanom, mert remélem akartak megindulni. Az összes ilyen kaszatartó házat alulról fogják a csavarok a föld felől, és úgy jönnek föl. Úgyhogy azokat is a másik oldalról kellett meglazítgatnom, azokat is melegíteni kellett. Ezt az Istennek pont nem, de a két szélsőt ezt csak úgy tudtam kiszedni, hogy egy-egy csavar mindegyikbe beletört. Szóval rohadtul örülök neki, de mindegy, majd ezt valahogy megoldom, kifúrom, van csavar kiszedőm. Kihajtom azzal. Jó megmelegítem, jó megasztatom izével. Csavarlazítóval, aztán majd valami lesz vele, úgyse 2 nap alatt kell vele elkészülni. És azért, hogy szépen ezeket is innen kiemelgetjük a helyükre. Ezért jó, hogy ezt ilyen gyors oldhatóra csináltam meg. Egy visszalakjuk, de elveszik. Egyik. Jó koszos volt az alja, meg ilyen lemezekbe, ilyen rétegekbe válik le róla a rozsda, de hát azt gondoltam, mert azért ez kapja a vizet, meg azt a rohadt bebaszódott füvet is. Már azt mondtam, hogy sikerült azért mindegyikbe így bele törnöm egy csavart, de ez mondjuk pont kilóg, lehet, hogy erre rá tudok csipni egy anyát, aztán megpróbálom meglazítani. Legrosszabb esetben egy átmenővel, mert ugye ezek hát van így törve, úgyhogy na mindegy, azt majd meglátom, hogy előre bízok abba, hogy meg tudom oldani azzal a beletört csavarkészedőmmel. Na most sem ez. Ez 2 helyen is sima csavar fogja. Mert csak egy helyen fogja sima csavar, a másik 2 az ilyen szárnyas, ugye most majd meglátjuk, hogy mennyire tudom fölfeszíteni. De ha már annyira sikerül, hogy ki tudjam billenteni a késtartót, akkor semmi van. Mindjárt látjuk. Csak megadja maga. Na, sikerült ezt is kiszedni. Ebben is ugyanúgy benszabtam a csavart. Fasza finom. Na mindegy. És ezeket szétszedjük. Meg nem írkálom őket, hogy melyiket honnan szedtem, hát tök mindegy, ha föl van újítva, olyan mindegy, hogy hol kerül össze. Egyes. Jó van. Beviszem. Garázsba. Aztán. Ezt, amikor vettem a gépet, akkor az egyik ilyen késtartónak a egyik lába az le volt törve. Ez hál' Isten sikerült belealkotnom az árába, úgyhogy ezt már én úgy vettem, de hát tök egyformán, csak vennem kellett hozzá. Ez az egyes zsírozható. Ezt már én is meg fogom ismerni, hogy ezt innen vettem ki középre. Aztán ebben nekem kell menetet metszenem már, valahogyan nem akar stimmelni, valahogyan a menetemelkedés, vagy a franc tudja. Mindegy, újra metszettük, úgyhogy azóta jó. Elég jó kotyog el is. Ó, szar mindegyik. Nem baj, van itthon csapágyam, elrakva direkt traktor. 60-40-es, vagy azt mondta, hogy milyen méret. Sziasztok, azt hiszem, ha jól emlékszem, ott fejeztük be, vagy legalábbis ott az volt az utolsó pár kép a videóba, hogy leszettem a Kupkadettnek a kaszaházát, és kiműtöttem belőle nagy nehezen a késtartókat. Ugye azt hiszem mondtam is, hogy 2-be sikerült beleszabnom a egy-egy csavart. Hát az Istennek nem akartak kijönni,
anyát hegesztettem rá, betört csavarkiszedővel próbáltam kiszedni, melegítettem, hűtöttem, fújtam csavarlazítóval, fagyasztósprével, már mindent csináltam, az Istenet nem akart kijönni, fogtam, kifúrtam, úgyhogy most majd megy bele egy 8-as csavar, önzáróanyával, meg alátéttel szekész, nem tudok vele mit csinálni, és nem fogok ebben menetet metszegetni, meg ilyesmi, nem is az a lényeg. Elkezdjük összerakni, vettem. Úgy emlékeztem, hogy vannak itthon csapágyaim, de természetesen vagy rosszul emlékeztem, vagy csak nem találtam meg, vagy ha összerakom, úgyis meg lesznek. Elkezdem aztán. Ugye ez a kés felüli rész, ez a csavar fogja alulról föl a kést. Erre a csillag alakú ricnis üzére. De ugye nem erre jön szét, mert ez fix, ez itt fix ez a rész. Úgyhogy erre fele jön szét. Ugye van egy anyánk, van a szítárcsa, van egy ilyen kis alátétünk, egy távtartó. És akkor jön az első csapágyunk, még 2 távtartó. Másik csapágy. És akkor van még egy ilyen alkatrészünk, de én ezt igazából le se veszem, mert ez tök fölösleges. Kiveszek 2 viszonylag ilyen közepes minőségű csapágyok, se nem jó, se nem rossz. Erre teljesen jó lesz, hogy ebbe a gépbe dolgozzon. Ja. Elszabom, aztán megnézzük. Ha minden igaz, akkor az a 6204-es méret, azt vettem, ennek jónak kell lenni. Mehet is rá föl. Ha minden igaz, akkor ez így működőképes is, nem kell se melegítgetni, se izéni, fagyazgatni, se semmit csinálni, mert fölcsúszik rá. Majd annyi lesz, hogy ugye ezt most nem rakom össze teljesen, mert a házon belül kell összerakni. Nem a tengelyre kell igazából ennek jónak lenni, hanem a házba is a helyébe bele kéne illeni, vagy beleférni. Úgyhogy az lesz, hogy igazából ez ennyi. Ugye ez a felső. És akkor, ha minden igaz, ezt innen alulról földugom. Kicsit oda koppintok neki. Azaz, belemegy a helyére. Igazából a csapágyak a házba ilyen vállakon ütköznek föl, ugye, szokás szerint. Ez nem egyedi eset, mert ez mind összesben így néz ki. És akkor ugye jön ez, még jön ez a jön a szítárcsa, és akkor jön rá vissza, jól raktam, ugye, nem mintha nem lenne mindegy, de úgy rakom össze, ahogy szétszedtem. A matricás fele volt fölül a tárcsának. Na most akkor azt mondja, hogy nem jól raktam össze, mert nem az anya ment. Ez az anya megy alulra. Mondjuk tök egyformák, de akkor már az menjen alulra, amelyik onnan jött le. Nagyon domálok, aztán nem figyelek. Csak nem kap rá. Aztán meg. Kap meg. Úgy. Azért ez végig megy. Na és akkor most van az, jó, nem 400, mondjuk 200-ra megverek. Ez elvileg fönn is van. Akkor innentől kezdve már csak jó is. És ennyi kotyogása van, ezzel nem tudok mit csinálni. Ez eddig is ilyen volt.
Jó, ez ennyi. Egynek az összerakása ennyi. Most összeszedjük a másikat is. Megvan a 3. És tartunk újra csapágyazva. Frankó mindegyik. Tökéletes. Se eltörve, se megrepedve nincs. Nem látok rajtuk semmi sérülést, úgyhogy mehetnek vissza, ezeket fogom merni használni. Előre ennyi, aztán majd még folytatjuk az összerakással tovább. Most szépen elkezdem összerakni a kaszaházat. Ugye tegnapi nap már csak arra maradt időm, hogy a késtartókat újra csapágyazzam. Úgyhogy most azzal folytatjuk, hogy van ez a kis McDonald's jelünk, ami itt a két belső, úgy értem a belsőt, hogy ugye erre dob ki. Én ezt veszem külsőnek. A két belső késtől vezeti ki a lenyírt füvet. Meg hát biztos, hogy abban is van valami szerepe, hogy valami húzat egyáltalán legyen a kések körül. Úgyhogy ezt kivettem, mert ezt még soha nem vettem én, de nem tudom, hogy előttem vette erre, bárki csodálkoznak, hogyha igen. De ez alatt is, meg emögött is rendesen ki akartam pucolni az asztalt, meg át akartam nézni, hogy mégis milyen állapotban lehet. Mégis annyira nem veszélyes, mint amire számítottam, úgyhogy ezt most visszarakom. Aztán... De szokás szerint ilyen 3 meg 4 féle méretű csavarokkal van összerakva, gondolom azért ez már lehetett itt szerelgetve, meg úgy pótolgatva, javítgatva. Mindent azzal rakok össze, amit kivettem belőle, úgyhogy abból nagy baj nem lehet. Itt vannak 14-es csavarjaim. Ez, meg ez, meg ez. Ezek fogták ide ezt a kis asztalat. Ezt a kis terelőlemezt. Úgyhogy ezek ugyanide mennek vissza. Oké, jó, ez föl van. Ezt elviszom. Aztán kihozom a késtartót. Akkor nézzük. Ez volt az a furcsa fajta, ami nem ugyanolyan, mint a másik kettő. Ez tudja, középen volt, mert ezt amikor emlékszem, amikor vettem is, az volt eltörve. Ugye ezt kell pótolni. Melyik csavar hol lehetett, hát azt a franc tudja. Gyanúm, hogy itt vannak sima hatlapfejűek, meg vannak ezek a ilyen alápétesek, szerintem hatlapfejű lehetett ennél. Hogyha csak 3 van belőle, akkor meg pláne, mert ugye ezt úgy vettem le most, hogy egy hiányzott, kirezgett a helyéről, vagy valami lett vele. Ha ebből csak 3 van, akkor biztos, hogy ez volt. Igen, 3 van belőle. Majd egy 4-et keresnem kell. Úgy. Ez mekkora? 13-asok ezek. Ezt már nem a 6 méteres tollóval fogom csinálni, mert nem kell. Mégis így is befér. Ez, jó. Oké. Na, akkor végre sikerült visszaerőszakolni a helyükre ezeket a késtartókat. Itt még egy csavart találtam, ami elforgott a helyén. Úgyhogy ehelyett most nem tudom, hogy a csavarmenete baszódott el, vagy a házé, de vagy a késtartó, tök mindegy. Fölnyomtam bele egy ilyen 50 millis hatlapfejű csavart, ez fogja. Alig bírtam beleverni nézőbe. A nyomatékkulcsot. Na most akkor jönnek a kések.
Ilyeneket, nem ezek a gyári kései, de én már régóta ilyeneket használok hozzá. Úgyhogy nem tudom, hogy ez... Ja, igen. Ez csak egy kis drót, meg a cikkszámok, ezt át el is rakom. Bár azért, hála az Istennek, olyan helyen van mindegyikbe beleütve, hogy a használt késen is jól el lehet olvasni. Hogyha elfelejtenénk, hogy mi volt a cikkszám, mit rendeljünk, akkor azért ezen látszik. Úgyhogy szépen felrakosgatjuk. Most még így, mert ha már visszaraktam az asztalt a finnyíróra, akkor bujkálni kéne alatta, azt meg nem akarok. Sokkal egyszerűbb most föltenni, és meg tudom nézni, hogy elférnek el helyüket. Fasza. Elvileg jól fönt is van. Jöhet a következő. Így. Elvileg ezek elférnek egymás mellett, ha meg nem, akkor majd szépen megcsinálják a helyüket. Ja, ezek mindig összeértek, ezt nem is értem, hogy miért. Valószínű, hogy valamelyik késtartóm nincs a helyén, mármint hogy a lyukak nincsenek jól, mert bár mikor cseréltem ezen kést, nem az összessel, hanem a középső mindig valamelyik oldallal összeér. De hogy mi a francér, azt nem tudom. De ez mivel az első nyírásig ilyen, aztán utána megcsinálják maguknak a helyet. Ez elvileg, ezek elkerülik egymást, igen, hát, hajszál hiány, de el. Ja, ezzel meg majd valami lesz. Lehet, hogy az a kurva összejön, nem az. Ja, mi akkor megflexelem egy kicsit, már rohadtul összeérnek, nem akarom így elindítani. Fasza. Akkor elvileg minden a helyén.
Zakasztattam az asztalt. Könnyebben ment, mint gondoltam, meg mint ahogyan általában szokott. Ugye most ide jártam, kiakasztottam a hajtásokat, amennyire tudtam, fölé emeltem, aztán az asztalt másik egy kicsit kellett alátolni, úgyhogy már csak igazgatni kellett, beakasztottam, itt elő lesz a tartó, és akkor mind a két oldalt ezeket a függesztő és automatán beugró csapokat. Mindegyik a helyén van, minden igaz. Most már igazából vissza is kapcsolhatom a hajtást, mert innentől kezdve már, ha megy a gép, akkor azt úgyis majd a saját erejéből. Úgy remélhetőleg. És az következik, ami a világ leges legnagyobb szopása. A rohadt szíjat visszaakasztani. Nem a szíjat nehéz visszaakasztani, hanem a szíjfeszítőnek a rugóját. De ki ezt kitalálta? Annak azért lennék két szavam, mert olyan szarul lehet hozzáférni, olyan nehéz visszahúzni a helyére. Mert nem hiszem, hogy olyan gyönge lennék, de hogy ez bazd meg, hát brutális. Ez durva. Ide, ez ide. Ez ide. Oké. Na most, ha minden igaz, akkor minden szíjtárcsán, meg feszítő dörgőn fönn van a szíj. Lekeredés, ha minden igaz, nincs benne. Ide ugrasztjuk. Most, igen, ezen rajta van, azon rajta van. Azon is rajta van. Most az jön, hogy ha ide be néz a kamera a gép alá, hogy ennek a szíjfeszítőnek a rugóját ide, meg ide beakasszam. Na még csak hagyjál, de ide. Na hát azt majd lehet, hogy ez ki lesz sipolva az a rész. Na most az eset van, ami általában szokott lenni, meg biztos már mindenkivel előfordult, hogy elraksz valamit, hogy meglegyen, aztán elveszik. Ez nem az a rugó, ezt most találtam. Ez lesz berakva helyette, mert nincs 5 napom, hogy megkeresek egy kibaszott rugót, amit a franc tudja, hogy hova dugtam el saját magam előtt. Meg idegzetem sincs hozzá, hogy ilyen eldugott, elveszett rugókat keresgéljek, nem tudom hova a faszomba raktam el, tök mindegy. Ez meg fogalmam sincs, hogy miből való, lehet valami ágyrugó, vagy az Isten tudja mi. Jó lesz ez, kész. Berakom ezt. Lehet, hogy ez többet is enged, könnyebben berakom, meglátjuk. Ez könnyebben nagyon jó, hogy elveszett a másik. Jó tette, ügyes volt. Akkor ez marad. Hát ez semmi se hall. Ez egy napos munka. Csak ezt a retkes rugót beakasztani. Olyan erős. Ha meg lesz, akkor azt berakom helyette. De ha nem, akkor marad ez. Te? Értesz hozzá? Jó. És igazából annyi van hátra, hogy kipróbáljuk. Ha minden igaz, én az asztalt a múltkor beszinteztem, mert miután újra lettek hegesztve, meg fúrva a függesztő karoknak a lyukjai, egy kicsit így tűzögte arra felé az egész. De itt van egy ilyen kamera, amit lehet meg is tudom mutatni. Ez egy elég okos kis megoldás. Az asztalon van egy ilyen kis állító szerkezet. Ez egy ilyen egy oldalon recézett kis vágás. És ez a nagy csavar, ez most nem látszik, de belül ilyen fogaskerék alakú. És hogyha ezt a belső kis csavart kilazítjuk, akkor meglazul annyira, hogy a nagy csavarral tudunk rajta tekertetni, mert az a kis fogaskerék ezeken a ricniken, ezeken a bevágásokon ugye jön-megy, és tök finoman lehet állítani ezzel a kaszát ezen az oldalon. Ugye a másik oldal az fix, de én szerintem minden finnyíró traktornál ez van, hogy csak az egyik oldal állítható. De ez kurva jó megoldás, tök könnyű beállítani, igazából megfogod kézzel, beállítod, meghúzod, megnézed, hogy jó-e. Ha egyenes placon vagy, akkor meg tudod mérni, mit tudom én, akár vonalzóval vagy valamivel.
De ez tök jó, úgyhogy ezzel a múltkor beszinteztem, és szerintem öntök bele benzint, mert az nem sok minden van benne. Kicsit melegszik. Aztán melegíteni akarom, mert ezt a gépet, ennek a gépnek a kaszáját max fordulaton kell elindítani. Mert hiába rohadt erős a motor, ugye 24 lovas, kell neki a fordulat, hogy ne fulladjon bele a kaszaindításba. Ugye a határeset szokott lenni egyébként. De most egy kicsit melegítem, aztán fölküldjük neki a fordulatot legekbe, aztán mehet. De akkor itt megyek vele egy kör, kipróbálom, hogy vág. Hát elvileg jó kell neki, mert csapágyak újak, kések újak, kupak beesett. Olyan nagy baj nem lehet. Olajat még nem cseréltem, ugye azt mondtam az egyik videóban, hogy olajat fogok meg szűrőket cserélni. Hát gondolom sem kell, vagy időm nem volt egyikre se. Olyan 1,8 liter, mivel köbcentire majdnem ugyanannyik a motorok, ez 726 köbcenti, az 690 valamennyi. Kb. 1,8 liter megy mindegyikbe. Hát majd annyit öntök vissza, mennyi lejön, aztán kész, mert a szintek rendben vannak, azokat azért nézem, nincs bennük kevés. Úgyhogy ha minden igaz, a szintek rendben vannak. Úgyhogy annyit fogok beléjük önteni, amennyit leengedek, akkor abból nagy baj nem lehet. A szűrő is úgy megy bele, és akkor tényleg elkezdődik a szezon, mert igazából még most ilyen április első pár napjában, március végén nyírtam talán 2 napot azzal, ez szét volt szedve. Nem nagy vadul még nem álltam neki füvet nyírni. Na nézzük, azért egy fültokot teszünk. Hogyha minden igaz, akkor ebben a kis videósorozatban vagy videóban a kiszabadítástól egészen eddig a pillanatig sikerült visszahozni az életbe a kis sárga kupkadétomat. Nagyon régen nem ment, úgyhogy nem csodálkoztam volna róla, hogyha még valami bebaszik, miután azt hittem, hogy jó lesz, de hála az Istennek lekopogom. Úgy néz ki, hogy jó, a motor rendben, olaj van benne, csapágyak, kések, újak. A szíj jó állapotban van, a kaszaház rendben, a függesztőszerkezet rendben van rakva, gumik jók, annyi, hogy én szerintem ennek csak a hátulja van feltöltve defektjavító, vagy igen, defektjavító folyadékkal. Szerintem az első kerekeket is felfogom, de azt majd meg kell nézni, hogy fel vannak-e. Meg a Husqvarnának minden 4 kerekét feltöltetem majd a tesómnál defektjavítóval, nehogy valami legyen, szögbe hajtsak, vagy valami ilyesmibe, mert arra nincs idő, hogy ezekkel kínlódjak. Jobb megelőzni a bajt, úgyhogy abba megy mindegyikbe a defektjavító folyadék. Aztán akkor készen állunk a szezonra. Igazából most már tényleg csak megnézem, hogy ennek a légszűrője milyen állapotban van, hogyha nem jó, akkor veszek bele. Akkor nem kínlódok a régivel. A Husqvarnája az jó. Olajszűrők lesznek cserélve, meg a hajtóműolajakat átnézem, hogy milyen állapotban vannak-e, meg hogy elég van-e mindegyikbe. Aztán, hogyha mindent rendbe találtam, akkor elvileg mehetünk.
tetszett a videó, akkor lájkoljátok, kövessetek be, kommenteljetek, kinek mi tetszett, ki mit csinált volna máshogyan. Ilyesmi, szokásos. Aztán találkozunk a következő videóban. Sziasztok!